Szevasztok srácok, Zomba, üdvözlök mindenkit, lehet, hogy egy kicsit reketnek tűnök, ez azért lehet, mert a hétvégén úgy tűnik, hogy sikerült megfázni Tokaj hegy alján a csodálatos bor pincékben, na de nem erről fogunk ma beszélni, hanem arról, hogy reggel Twitch-en lógtam egy jó pár órát APX streamjén, aki tudjátok, mindig mage-ezik, úgyhogy most tőle érkezek egy csodálatos, óriásos ciklom mage-zsel. Na gyertek velem! Ugye alapvetően semmi meglepő nincs a listában, ha úgy vesszük, hogy ugye ilyen Conjurer's Calling-os, Khadgar-os mage van a létrán. Ami újdonság benne, hogy Sea Giant-ekkel is játszik, hogy játszik Sandbinderrel, és játszunk Antonidas-szal is. Úgyhogy gyakorlatilag annyi a történet, hogy szeretnénk az óriásokat minél előbb kitenni. Ugye a Sea Giant-eket is ki tudjuk tenni, a Mountain Giant-et is, csak a kettőnek ugye teljesen más a sorrendisége, meg máshogy kell kitenni. Például a dupla Mirror Image-el tudunk idézni egy csomó tokent magunkhoz, hogy a Sea Giant olcsó legyen, és akkor utána meg tudjuk Conjurer Callingozni, vagy tudunk vele csinálni gyakorlatilag bármit. Az Antonidas egyébként azért jó, mert sokan róga létrán, és ugye az plus burn, meg vannak random spellink, amiből szintén egy csomó fireball ki tudunk venni. Azt mondta egyébként kérdésre APX, hogy Antonidasból általában elég 2-3 fireballt kivenni, nem akarunk végtelen sebzést kivenni belőle, de általában 2-3 már elég szokott lenni ahhoz, hogy lezárjuk a meccset. Ugye Luna extra húzást jelent, és egyébként a dupla Frost Nova, illetve nem, a sima Frost Nova az itt elég szép, viszont a dupla Ray of Frost, amivel ugye 4 lényt is le tudunk fogyasztani, az elég frankó, az eszedik Swampus pedig nagyon jó tud lenni, akár Control Warrior ellen, akár Rogue ellen, ugye másoknak a fegyver annyira nem félünk, de az övéktől igen, és hát egyébként még kulcs a deckben a Monociklon, nyilván ebből is származik ugye a decknek az egyik neve, és hát ugye a Sorcerer's Apprentice, amitől az összes spellünk, vagy hát nagyon sok spellünk olcsóbb lesz, illetve az összes spellünk olcsóbb lesz, és néhány spellünk pedig teljesen ingyenes lesz, ugye ez a Ciklonnal együtt tud kiváló lenni, meg ugye Lunával, hogyha éppen átomarjuk a deckünket így pörgetni gyorsan, és játszunk még egy Astromanciát is, ennek olyan hatalmasan nagy hasznát egyébként nem láttam, miközben néztem, ahogy Legend Top 25-ben játszott a kedves barátunk. Na mindegy, ennyi az, amit most szerintem fontos volt elmondani erről a deckről, menjünk már be létrára vele. Versus Valera. Knowledge is power. Na. Hát én ezt mondom, hogy ez legyen így. Aha, már csak az óriás kellene, és így király lenne a dolog. Nova jó. Research-el nem akarok neki adni lapokat. Khadgar-t nem tesszük ki nyilván. Aha. Sok értelme volt egyébként kirakni, tehát egy rogue, aki szeretné, hogyha triggereljék a dolgait. Jó, így most nyilván felhúzza többit. Kérdés, hogy hány kalózzal játszik? Játszik egy green skin-nel. Felhúzta fixen a kettőt, amit kellett. Jó. Oké. Most ugye a fegyver még nem tud kimenni, aminek azért örülünk. Bender amúgy jó lehetne. Missiles is jó lenne, de legyen a Bender inkább. Job's done. Yeah. Wow. Nem erre a listára számítottam egyébként.
Ugye ez most Ziliex-szel kevés. És az a baj, hogy így a Bender se tud kimenni. Most le tudom fogyasztani, de inkább letűtünk bele egyet, nem? Unity. Precision. Mert itt most, hogyha ki tudott volna menni a Bender és az Ziliex, akkor nem feltem volna ennyire, mint hogy most. Ez úgy jó. Ez kimondottan jó, és... hát van egy 50%-unk arra, hogy visszahúzza... még mégis tudjuk olyan, nem? Öljük meg! Én azt mondom. Nyilván itt ugye most túlélésre játszunk alapvetően, meg az Astromancerrel. Erre most neki csinálnia kell valamit, ami meg jó, mert nem tudja a saját játéket játszani. Tehát most itt meg tudunk szaladni, ha úgy van, de ez lehet egy Ebisz. Vagy bármi más, igen. Az Astromancerrel egyébként én rendben vagyok. Mi van amúgy, hogyha ez most... nem tudom, legyen ez. My calculations are flawless. What a tragedy! Better write this down. Hát nagyon remek. Második raiding party? Ó! Takarékos listával játszik. Mondjuk megértem. Most szerintem ki fog menni amúgy a Bender. Előbb ezt amúgy megcsinálhatjuk, hogy egy ilyen. Ilyen. Hát ha belehúzunk a... mondjuk az tök jó. Akkor ez ciklon szerintem inkább, mint bármi más. Kimegy a Bender. Király, jó sorrend. Jó. A klasszikus lista. Na, azt húzd vissza szépen. Az óriás és a Conjurer's Calling. Wow. This guy's toast. Ez mondjuk sok szempontból kellemetlen. Nem tudom, hogy most mi a biztonság... a biztonságos játékot akarom játszani amúgy vagy nem, ez a nagy kérdés, de szerintem... ja, játsszuk azt. Igen, ez számítani lehetett. Wow. Egyébként ennek örülök, mert nem lesz nála valószínűleg Fan of Knives. Jó. Kimondottan jó. Jó. Hát akkor. Gondolom. Hát, ezt töljük meg. Egyrészt
Másrészt. Tauntot akarunk, vagy akarunk? Hát, vagy Vaporize, vagy így nem tudom. Hát... Sosem Taunt, amikor kéne igazából, az a baj. Nye. Most? Hát az sem egy Taunt. És lehetne Leroy... És így viszont... Nem így még nem nyer. Abban még szerezhet damage-et. Nem nyert. Egy. Na erre nem számítottam, hogy ez meg lesz egy off-ról. OTK Paladin? Ellene viszont nekünk kell agresszívnak lenni. És ugye ő játszik timeout-tal meg ilyen hülyeségekkel. A Sandbinder azért, hogy a ciklont fel tudjuk húzni, viszont egy biztos, hogy nem fogunk tudni. Hát nem második kör lesz az, amit nem fogunk pörgetni valószínűleg. Mondjuk az Elemental Evocation-t lehet, hogy el lehetett volna dobni. Na. Ott van, mozgatja a lapot. Secret pala. Végtelen izgalmas. Hát akkor inkább húzunk. Tudom, lepingeljük egyszerűen csak. És kimegy a Coin Sandbinder? Nem biztos. Közel se biztos. Akarok-e intellektezni? Igazából az a kérdés. Mert elférni elfér. Let me think. 8-at lesz a kezembe. Aha. Egyen jó lesz. Mondjuk, hogyha bele tudnék húzni az óriásba, az mondjuk eléggé király lenne. I wonder. Reporting for duty. Dupla. Na jó, játsszuk el. Nem erre az óriásra gondoltam. És nincs tele a kezem, ahogy számoltam. Igen, ilyesmire számítottam, és ettől feltem is egyszerre. És mit kezdünk? Negyedik körben egy ilyen szutyokkal. Lehet amúgy ilyet csinálni. Ez nem teljesen az, amire gondoltam megint csak. És nincs nem Conjurer's Calling, amivel az óriás tök jó lenne. Király. Jó, és az pedig a HP-t adó spell lesz valószínű. Tök jobbat. Az lehet. És szép lesz a sorrend, de most nem tudok mit csinálni. Wow. Ez van.
Az a bizonyos sárkány. Jó. Na most. Így akkor lehet, hogy megéri ciklonozni, nem? Mert... hát most a fene se tudja. Le tudom fogyasztani szinte teljes asztalt. Ez biztos. Ez is biztos. Az is biztos. Akkor lehet csinálni egy ilyet. Lehet csinálni egy ilyet. Egy jó kis húzást. Egy ilyet. Aha. Egy ilyet. Ilyet. És... hát... majdnem. Ciklon. Sosem ciklon. Conjurer's Calling kellene, de az meg az életben nem fog feljönni kb. Mert ezt most ki tudom rakni, és akkor király, de... kirakom a Lunát, vagy ezzel húzok, de ha ezzel húzok, belehúzok a Conjurer's Callingba, és így végem van. És nyilván Redemption. Ez természetes volt, és innen nem tudok nyerni. Teljesen mindig mit csinálok. Az előbbi meccset megnyerte a Conjurer's Calling, most itt meg elvesztette, mert nem húztuk fel. De legalább sokat használtam ma a hős képességemet. És ezen még azt se változtat, hogy lett volna olyan pillanat, amikor ki tudtam volna tenni a másik óriást is, de most ha egyáltalán több óriásom van kincs, akkor se nyerek. Mert nem húztam bele abba a szarra. Hunter ellen nem tartunk óriást. Meg szerintem a Sandbider-t sem. Vagy... hát mondjuk ezt lehet, hogy tartatom. A Ray of Frost sok mindent csinál. Kezdhetünk egy Magic Trick-kel. Az Arcane Explosion-ban az esetben lett volna jó, hogyha fixen tudom, hogy mi az, amivel játszik. Ez lehet mech is, lehet midrange is. Ha van nála Unleash the Hounds, akkor jó lett volna az Arcane Explosion. That's nice. That's nice. Megnézzük a sniper. Ha erre kijátszik egy Deadly-t, akkor azzal rendben vagyunk. Mert Deadly se tot ér. Jó. Hát. Lesz belőle vajon? Megnézzük, hogy ez patkányos-e. Nem patkányos. The tools of creation. To my side. Nyilván mindig Huffer. Got something to hide? Jó, az az freezing lesz, gondolom én. Jó.
Az lehet csecsemővihar, az sima. Manában nem fog kijönni. Ez következő körbe csináljuk? Ne lehet így. Nyilván belecsapja a 2-2-t. Patkány? Nem patkány. Akkor a ciklon. Kettőből kettő Huffer. Deadly. Jó. Legyőr. Csak nincs szempúzom, ugye? Antó az itt sokat nem tesz most. Amíg ezt megcsinálhatjuk. És égetni fogok valamit, úgyhogy ilyen szempontból nem volt jó az Izera. De meg kell ölnie, ami meg nekem kimondotta jó. Deadly Shot 50%-a van. Gondolom az ötötöt. Ó, és nem. Konkrétan csak az arc. Hát jó. Az nem érdekel, az pont a... Az bizony ég. Nincs valami diszkrét AOM, mert különben ez így kellemetlen. Ez biztos. Az is biztos. Így meg mindegy. Itt teljesen mindegy illetája lesz. Na, kill command vagy valami? Ez most BM csak, de az nem lehet KC, mert akkor már kijátszott. Jó, és itt nyilván nem nyerünk már sehogy. Természetes. Well done. You win. Hát, hogy a deck arra épül, hogy felhúzzuk a Conjurer's Callingot. Második meccsen nem sikerül. Na és most följön a Conjurer's Calling. Tehát miután harmadik meccsen nem láttuk, most azért egyszer megkapjuk kézbe. Na egy óriást esetleg. Sosem óriás. Várunk egy kört vele. Még felhúzom a ciklont. Ezt nem ciklonnak hívják, de... Jó, hogyha kitesszük a kislányt. Nem jut meg. Csinálunk egy snap freeze-t. És megvédjük.
Minden egyes alkalommal. De miért játszana ezzel a lappal, amikor ennél sokkal jobb is van, amúgy? Akarunk a ciklomból húzni kettőt? Mégis akarhatunk, nem? Ez a Blast Wave az nem annyira rossz, mintha kétszer olyan rossz lenne. Coinja nem volt még, úgyhogy a Counterspell nem megy ki. De arany preparation. Igen, és ilyenkor hol van az SDX Ramp húzom? Valahol a nyelvom. Na nézzük, hogy van-e nála majd szem. Csodálatos. Az lehet ugye Counterspell. Nem Counterspell. És ezzel kijátszott, vagy körbejátszottuk ugye a Spellbendert is. És ugye a Counterspellt is. Csak akkor mi a francia játszik? Mirror Image-el? Mert hogy nyilván minden róg vitrail játszik, ugye már? Ha, this guy's toast. Ügyes vagy? Na, nézzük meg ezt. Az Elemental Evocation, hát igazából már mindegy, talán. Jó, ezt lecsapjuk, ez biztos. Mirror Image-re gyanakszom. Sok minden más már nem lehet. Ugye ebből túl sok mindent nem fogunk tudni szerezni, mert hogy kevés lap van a közünkben. Lehet is egy 4 darab Deathwing. Az igen. Mi sokat nem csinál, de... Tehát ezt mondanám. Egyébként... Az simán lehet. Mondjátok, hogy nem játszik ez a Rogue-ben is. Minden szarra játszik, Betrayal-től elkezdve. Mondjátok, hogy legalább az nincs nála. Az lehet. Igen. Nincsenek tauntok. Jó, most akkor így jár. No hát, néha amikor kéne a Conjurer's Calling, akkor tud nyerni ezek. Yeah!
Na jó, még egy. Khadgar versus Gul'dan. Your soul shall be mine. Knowledge is power. Mennyi az esély arra, hogy ez bizony Zul lesz? Szerintem van. Viszont akkor meg a másik... másik giant a sokkal jobb. Viszont így mondjuk... egy harmadik kört, azt lehet, hogy... nem tudom. Hát a coin ping az nem játszik, gondolom. És a trükköt is most kihagyjuk, mert az a ciklonos körbe kell. Egy evocation-t kéne húzni, és akkor ez egy nagyon jó kéz lenne. Szép. Twin spell, vagy valami. Sokat nem csinál sajnos. Akkor muszáj lesz rámenni erre. Az evocation az mondjuk kiváló. A Cinderstorm az nem tud megtörténni. Valahogy így. Mondjuk az a Blizzard ezt kimondottan jót. Jó, 3-2-t leütni nyilván. Vaporize-t játszunk vajon? Vagy húzzunk? Kijátszom Vaporize-t. A Ziliexig még egy teljes kör hátra van. A húzás egyébként valószínűleg jobb lett volna. Mert itt most ebből lesz egy nagy asztal. És körben játszott a szépen. Jó. Ez mondjuk elég jó. Why do you call? És trader. Ez kimondottan izgalmas. Csak mit csinálunk itt? Most nyilván ezen kívül, hogy ez most kimegy. És ütünk egyet. Ugye ő elementáltat, akár 5-ért ki tudom rakni. Nem 5-ért, de 5-ért. Nem 5-ért. De nem fogom tudni megkonjurálni igazán. Jó. És akkor megy szerintem a Blizzard, mert jobb, nem tudjuk jobbat. Ugye ő nem elementál. Játszik a Leroy-ja. Ugye egy Soulfire volt, egy Solarium kiment. És volt már két buffolása is. Ezt természetesen a legjobbat húzza. Miért ne? Mit tudok belőle húzni, ami nekem jó?
Ciklon nem rossz. Akkor konjurálunk itt egyet. Így. Hát ha. Egyik se jó. Az még jó lehet. Meg egyébként ez se rossz valószínű. Ebből lehet taunt. Igen. Aha. És muszáj lesz fagyasztani, mi? Ezt tudni. Aha, úgy nem fér ki. Szép ötlet volt. Mikor következő kör? Így. Lehetett volna, hogy letálom? Hát, szerintem nem. És Soulfire-t keresett a másodikat, de hát az már nem találtam meg. Na hát, ez szerencsétlenkedés volt alapvetően, de csak behúztuk. Nem teljesen azok a deckek jönnek, sőt egyáltalán nem olyan deckek ellen játszunk, amik ellen például APX játszott, gyakorlatilag csak a rogok és a warriorok ellen tolta, hát nálunk konkrétan jó rogokból jött egy pár, de hogy így nulla darab warrior, és hát ilyen elhanyagolt kasztok, mint a Lock. Egy dolog miatt éri meg egyébként ezzel játszani nekem, mert valahogy teljesen más játék, vagy hát legalább más játékélmény, mint amit általában megszoktunk, hogy többféle kombináció van a Sea Giant-ekkel együtt, meg alapvetően ez az Antonidas-os dolog nagyon tetszik, és hát ez a banános buffon. Tehát így a végén is látszott, hogy egyébként van benne érték önmagában az, hogy lényem is van az asztalon, banánokat is ad a kezembe, ugye ez mind a két Giant-et alapvetően olcsóbítja, úgyhogy ezzel még akár lehetett is volna valami komolyabbat kezdeni, de hát ugye a nagy kombó az alapvetően minden esetben az, hogy az Apprentice, olcsó spellek, a mana ciklon, és akkor utána, ha nagyon sok minden van a kezünkben, akkor kitesszük utána a következő körön mondjuk az óriást, Scangerous Calling, és akkor öröm, a boldogság, öröm körülbelül ez amit igazából el tudok képzelni, és volt is egy olyan meccsünk, amikor ez így nagyjából összejött. Hát ez lett volna APX-nek a Giant Ciklon Mage-Ainerok, így voltatok, és találkozunk holnap. Sziasztok! Thank you.